tudtam magukkal, hogy ilyen korán kellett találkozni. Elnézést kérek. Szívesen jöttek. Elnézést kérek mindenkitől. Bármit, akkor mondjál pár szót, aztán hogy én is szóljak. Igen, ezek csupa jó emberek, akik azon dolgoznak, hogy a vajdasági magyarságnak az érdekképviselete erős maradjon december 17-én is. Meg választási kampányon kívül is tudod, miniszter úr, nálunk itt a békebeli időszakoknak, meg a kampányidőszakoknak ugyanaz a jellegzetessége. Mindig háború van. Minden nap háború van, és meg kell vívni a csatákat. Úgyhogy ezek olyan emberek, akikre számítani lehet mindennel. Palicsiak, királyhalmiak, Ezt nem mondod komolyan. Igen. Még elnök, hogy nem megyünk innen. Krakó Ákos a főnököm, szabad nekem pálinkát inni korán reggel? Igen. Nem látom, hogy Majd amikor elmutatom a színeket, összekavarodik a szó, aztán baj lesz belőle. Összekavarodik a szó. de szerintem azért levehetünk Jó. egyet, nem? Hogy az egyensúly meglegyen. Pálinkás jó reggelt! Pálinkás jó reggelt kívánok mindenkinek! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit, akik honfitársként, barátként, szövetségesként és polgártársként ma eljöttek és összejöttek. Mindenekelőtt szeretném megköszönni az elmúlt évek együttműködését, és ebben szeretnék megemlékezni néhány szóval és mondattal Pásztor István képviselőtársamra, a vajdasági magyarok vezetőjére, aki nélkül nem jöhetett volna létre a mai találkozás és a mai nap, tekintettel arra, hogy Kern Imre, aki szintén itt bujkál a sorok között. Hol vagy Imre? Kern Imre és Pásztor István volt az, aki lényegében fölkarolta és újjáindította a Szeged-Szabadka vasútvonalnak a megépítését, és ők voltak azok, akikkel nekem még miniszterelnökséget miniszterként, majd később délalföldi parlamenti képviselőként együtt kellett dolgoznunk, és tulajdonképpen 5 évnyi munkát tettünk bele mi, az István pedig 25 éve dolgozott azon, hogy ez a vasútvonal összekössön bennünket. Mai napon azt tudom mondani, összenő, ami összetartozik. És ez a legfontosabb, és valóban létrehoztunk valamit, ami segíteni fog az együttműködésben. De ennek az együttműködésnek mindig vannak nagy próbatételei, és ebben a próbatételben 2022 egy nagyon fontos állomás volt Magyarországon. Mindenkinek szeretném megköszönni a segítségét. Mindenkinek szeretném megköszönni a támogatását, közreműködését. Én itt a Délalföldön nagyon sok vajdasági magyartól kaptam politikai támogatást, személyes támogatást, sőt voltak, akik jöttek aktivistaként segíteni a nagy küzdelemben és harcban, és ezért nagyon hálás vagyok mindannyiójuknak. Köszönjük a politikai támogatást, köszönjük az együttműködést, és köszönjük azt, hogy mindig számíthattunk egymásra. Mi számítottunk önökre, és önök is számíthatnak ránk természetesen, mert itt is most egy próbatétel következik. Szerbiában rendszeresen vannak választások, csak azért, hogy a választók nehogy kijöjjenek a gyakorlatból. Tehát, hogy úgy gondolom, hogy a szerbiai politikai élet az mozgatja a választópolgárokat. Mi azon dolgozunk, hogy minél nagyobb nyugalom legyen, itt viszont minden évben választást kell tartani. Na most a jövetelemnek részben az volt a célja, hogy a vasútot kipróbáljuk. A Bálint ötlete és javaslata alapján 5 pár vasútvonal lesz egy nap, ami azt jelenti, hogy reggel 6-kor, aki elindul Szabadkáról, fél 8 körül Szegeden lesz, és aki még korábban indul Szegedről, az időben ideér Szabadkára. De ez nyilván egy szimbolikus dolog, nem véletlenül most készült el, mert ezzel is szeretnénk kifejezni és érzékeltetni azt a szándékot, hogy minél jobban és minél többet dolgozzunk közösen a jövőben. Ugye, Magyarországot nézve azt kell látni, hogy nekünk a tartalékunk az együttműködésben, nekünk a magyaroknak a tartalékunk az együttműködésben, az pont a vajdasági magyarok vonatkozásában van meg, és nekem Csongrád megyében, a Délalföldön különösképpen fontos és megtisztelő az, hogyha önökkel tudok együtt dolgozni, és ez az együttműködés nem múlhat azon, hogy a határokon hogyan lehet átjutni, vagy hogyan és miképpen lehet átjutni. Valamikor Szeged, Szabadka, Hódmezővásárhely, Arad, Békéscsaba, Újvidék egy szövetséget jelentett, és az itt élő embereknek a boldogságát, gyarapodását és gazdagságát megalapozta. Ennek a szövetségnek a visszaállításán dolgozunk. Ahhoz, hogy ez a szövetség erős legyen, arra van szükség, hogy a vajdasági magyarok is erősek legyenek. Mi Magyarországon úgy gondolom, hogy stabilan állunk a lábunkon Budapesten és az országban, de most december 17-én a megmérettetés pillanata jön el mi nálunk. És nekünk, akik Kárpát-medencében magyarként élünk, mindig probléma, hogyha szorványban kell élni, mindig probléma, a kisebbségben kell élni, mert ez mindig a megmaradás megpróbáltatása, ez mindig annak a kihívása és annak a harca, hogy a számosságban hogyan állunk. Ugye vannak problémáink, az egyik, hogy hányan vagyunk, és ahányan vagyunk, merjük-e vállalni az álláspontunkat, véleményünket,
és készek vagyunk-e a közéletben részt venni, akár Magyarországon, akár ott, abban a hazában, ahol éppen mostan élünk. Én azt szeretném kérni mindannyiuktól, hogy mindenképpen tartsák fönn azt a munkakedvet, amit nagyon nehéz sok választás után. Azokra, akiknek most december 17-én mozgósítani kell a választókat, telefonálni kell, aktivistaként kell gyűjteni választókat, bíztatni kell az embereket, nagyon nagy felelősség és feladat hárul. Azok az emberek maguk viszik az egész dolgot a vállukon. Én ezt jól tudom, mert sokat harcoltam, 20 éve vagyok parlamenti képviselő, és már 7-8-9-10 választáson részt vettem polgármesterként és országgyűlési képviselőként. Soha nincs megnyerve egy választás, és soha nem könnyű dolog egy választás. Minden választási győzelem azon múlik, hogy az itt élő emberek, akik itt vannak, azok mennyire veszik azt komolyan, és hogy mennyire veszik komolyan, az pedig azon múlik, hogy maguk mennyit és hogyan beszélnek velük. Ezért a legfontosabb a kapcsolat, a személyes beszélgetés, ez nem újsághirdetés és nem politikai kampány kérdése. Egy készfogás, egy szavazat, egy beszélgetés, egy szavazat, minél több emberhez oda kell lépni és személyesen kell elmenni. És ebben a településben, ebben a városban, ebben a közösségben minden egyes szavazatnak súlya és következménye van. Nem mindegy, hogy 1000 szavazattal több, 1000 szavazattal kevesebb, nem mindegy, hogy 5000 szavazattal több, vagy 5000 szavazattal kevesebb. Minimum hoznunk kell azt, amit legutóbb hoztunk, de lehet még meg kell haladjuk azt a választási eredményt, és az a célunk, hogy a vajdasági magyarok parlamenti képviselete ne gyöngébb, hanem erősebb legyen. Bennünket, magyarokat persze szeretnek, de akkor becsülnek, ha minél erősebbek vagyunk. Ha erősek vagyunk Budapesten, és ha erősek vagyunk Szabadkán. Ahhoz, hogy erősek legyünk, sokan kell maradjunk. És ahhoz, hogy sokan maradjunk, ahhoz a maguk segítségére van szükség. Isten éltessen mindenkit, hajrá Magyarország, hajrá magyarok! Amiket tőlem is szoktatok, úgyhogy azt mondom, hogy jó társaságba keveredtem egy 10 pár évvel ezelőtt, és azóta ez. Igen. Szeretném elmondani, hogy a Hódmezővásárhelyeknek is elmondtam ugyanezt nem olyan régen, összehívtuk az ottani barátainkat, ott is vagyunk egy küzdő csapat, akik sok éve együtt dolgozunk, és jeleztem a Bálinnak, hogy ha jól tudom, a jövő héten a kollégáim, a munkatársaim Szélpisti vezetésével 40-en fognak jönni az én választókerületemből, hogy segítsenek az itteni magyar honfitársaknak minden technikai munkával. Meg kell őket terhelni, meg kell őket dolgoztatni, mert otthon el vannak kényelmesen, de többségből mindig könnyű. Itt azért kicsit más a helyzet, más a kihívás. És jövünk mi is jövő tavasszal hozzá. Így van. És pontosan tudom azt, hogy nem könnyű a szavazás, és nem könnyű a politikai helyzet Szerbiában. Van a magyarság politikai helyzet, és van az ország politikai helyzete. Ugye nekünk nagyon jó szövetségesünk a mostani kormány, és azt tudjuk mondani azoknak a választóknak, akik rájuk akarnak szavazni, hogy ha Bálintra szavaznak, és Bálint csapatára, akkor is rájuk szavaznak, hiszen mi velük leszünk koalícióba. Tehát a Bálintra leadott szavazat, az a mostani kormányra leadott szavazat, csak egy emberen keresztül, akit úgy hívnak, hogy Pásztor Bálint. Ezt tudjuk mondani mindenkinek, aki kételkedik, vagy kételje van. Az igazság az, hogy mint ahogy itt is, mindenhol politikai küzdelem zajlik a világban, mindenhol a politika az polarizált, mindenhol különböző csapatok, erők feszülnek egymásnak, különböző elvek, ideológiák, meggyőződések, és aki azt gondolja, hogy ezt megúszza küzdelem nélkül, aki azt gondolja, hogy ingyen adják a győzelmet, aki azt gondolja, hogy nem kell megszenvedni és nem kell sokat dolgozni a győzelemért, az nagyon sokat téved. Minden egyes honfitársunkat, minden egyes magyar embert minden nap meg kell győzni arról, hogy érdemes részt venni a közügyekben, mert a legnagyobb ellenség a passzivitás, a legnagyobb ellenség a távolmaradás, a legnagyobb ellenség az érdektelenség, és ez mindig nagyobb métej és nagyobb baj, nagyobb betegség kisebbségben, mint többségben. Tehát nagyon fontosnak gondolom azt, hogy azt is tudni kell, hogy kire kell szavazni, és azt is, hogy szavazni kell. Tehát két dolgot kell egyszerre kérni, hogy menjenek el, és hogy jó helyre adják le a voksukat. Az, hogy ebben a két országban van az együttműködésre fantázia, azt mi garantálni fogjuk. 2026-ig nagyon sok mindent fogunk még elindítani. Szeretném úgy üzemeltetni a Szeged-Szabadka vasútvonalat, hogy ez könnyebbséget jelentsen mindenkinek, lesznek majd tanulságok. Szeretnénk, hogyha a szegedi villamos hálózat, Hódmezővásárhelyi villamos összekapcsolódna Szabadkával, és szeretnénk azt is, hogyha a határátkélés az út viszonyok közepette is egyszerűbb lenne. Ebbe sok munkát és időt teszünk, nem könnyű, de lesznek pozitív változások. Most kiszámoltuk, hogy mennyibe kerülne
Szabadka és Baja között a vasút megépítése, és azt is meg fogjuk csinálni. Ezen kívül Hercegszántónál, Kelebiánál is még építünk 2 nagy határátlépési pontot. Mi azt akarjuk, hogy Szerbiából mindenki Magyarországra jöjjön, és Magyarországon keresztül menjen nyugatra. Nekünk nagyon fontos az, hogy teljes egészében össze tudjuk ezt a térséget kapcsolni. De Pásztor Istvántól megtanultam valamit, amikor legelőször mondta nekem ennek a vasútnak a megépítésének a szükségességét, Baja és Szabadka, Szabadka és Szeged irányába, akkor elmondta nekem, hogy ez nagyon fontos, hogy ne csak azt tegyük lehetővé, hogy innen az emberek elmenjenek Szegedre, hanem azt is, hogy Szegedről és Magyarországról ide jöjjenek. Nekem otthon az a dolgom, hogy megtanítsam a választópolgároknak, megismertessem a választópolgárokkal, hogy Palics és Szeged, Szabadka milyen kincset jelent, és hogy érdemes idejönni, és hogy akik idejönnek, azok fantasztikus élményben, örömben, és természetesen a szabadidő mellett a más ügyek eltöltésében is eredményesen részesülhetnek. Tehát nem csak az a lényeg, hogy innen oda, hanem az is nagyon fontos, hogy onnan ide jöjjenek üzletemberek, gazdaság, befektetés, investíció, együttműködés, és erre meg lesz a lehetőség, mert Szeged és környéke most is jól áll, Csongrád megye, Békés megye, Bács megye pedig gazdasági növekedésben potenciált rejt magában, tehát lesz gazdasági együttműködés nem csak innen oda, hanem onnan ide is, és kell arra biztosuk a választóinkat, hogy egymással kapcsolatban legyenek az utak és a határok lebontásával és akadálymentesítésével. Most körülbelül ennyit akartam mondani. Az a kérdés, hogy most egy kávéért megdolgoztam-e? Na, nagyon szépen köszönöm. Kamerákat le. Meg szeretném kérni miniszter urat. Igen, itt vagyok. Tudomásom szerint egy kedves hölgynek mai nap És hol a születésnapja kedves van, hölgy? és majd előbújik mindjárt. Szeretném, hogyha a miniszter úr fölköszönteni születésnapján. Készen állok már. Lex Valéria, Terádva. Igen, itt is lehet egyet, és utána álljunk össze valahol, akár az asztalt félrerakjuk, valahol egybe álljunk össze, és csináljunk egy nagy képet. Jó, Bálint, szerintem álljunk a teremnek abba az oldalába. Oda, igen. Mindenképpen.